Huplidú! Jó reggelt, jó napokat és jó estét kívánok minden kedves nézőknek! Én lennék hát Jimmy, továbbiak van egy újabb videóba, amíg sokáig kellett várni rád. De hát, tudjátok, az idő nem nekem dolgozik, de itt vagyok, és készültem veletek egy nagyon egyszerű, nagyon rövidke válogatott demo szinkron hanganyaggal, ami egyes karaktereknek a hangját leszinkronizáltam. Ti meg végig fogjátok majd hallgatni és elmondani a véleményt a tetszéseitekről, hogy mennyivel bejövős, mennyivel amíg nem, és melyik mondjuk az a hang, ami szívesen hallanátok más karakterekbe, ami persze ezt majd ti fogjátok majd gondolni és dönteni, hogy melyiket szeretnétek, meg az is, hogyha eléggé bejövős nektek ez a videó hanganyag, hát végül is csak hangról van szó, akkor támogassatok lájkkal, hogy továbbra is majd készíthessek egy ilyen hasonló videókkal. Nem tartom a időtöket, hallgassátok végig, kellemes videónézést kívánok, és majd legközelebb videóban találkozunk. Üdvözlet! A csodálatos digitális cirkuszban! Az én nevem Kane, én vagyok a porondmester, és bemutatom a leglenyűgözőbb, szimpatóbb, álmabajos kellékeket, ami valaha is láttatok! Nem igaz, Bobby? Kane, ez az egyik NPC-t, vagy csak egy új blanek? Mert ez az ő karakter? Akkor kéne kezdeni az egész főcímdalt. Nos, Kane, ma egy új karat lesz az újac miatt, vagy mi? Milyen kiárat? Ha volna ennek kiárat, mindenki több adott volna már. Hey! Téged hogy hívnálak? Én Sans vagyok. Sans a csodváz. Valójában emberekkel kellene vigyelnem. Tudod, nem igazán értek-e, hogy elkapjak bárkit is. Ám most az öcsém, Papyrus. Ő egy embervadász fanatikus. Tudod, Bizú, van testvérem! Már eltelt 8 nap, és te mindig nem kariblátottad a te retvényeidet! Te csak luksz kívül az állomásodon! Egyáltalán mit csinálsz? Lápaolaj, kötél, bomba? Szeretnéd? A tiéd lehet, barátom, amíg van elég rubinod. Pocslik, nem tudok hitelt adni. Gyere vissza, mikor már gazdagabb vagy. Mi a helyzet, hapsikám? Aha, nyúlvadászat. Van meségben? Igaza van, magam is nyúl vagyok. Most akarsz lelőni, vagy hazakísérjelek? Hadvezér! A klánok gyülekeznek, ahogy parancsoltad, de beletelik némi időbe, mielőtt ideérnek. Igen, hadvezér! Nincs hadvezér! Nem hallottuk a pokoljáról már napok óta! Hello mindenki! Én vagyok Kermit a Péka. Én lennék a szexi és a csodálatos GTA sztárja, ami egybe, tudtátok, hogy én voltam a város pókemberes pékája? Ahogy Ben bácsi mondaná, a nagy erővel nagy test picsákkal jár. Tényleg? Miért? Engedély, a zárószállításos is van, és nem hozottam az áromat illetően. Na viszlát? Így van, vörös fenyőt, 2 külön szó, a színe az vörös. Nem tudsz elcsípni, répa, születésemotást csinálom. De csinálod kell valamit, Bajti! Professzor! Képzelje, Donát mostanságban nem tud uralkodni magán! Daisy azt mondta, még egy tőkiterrorist is örök elfelejti!